Mr. Dana leve mindenkinek, kinek. Mr. Danaról beszélünk, szakállas mint Kratos. Nevetése messze száll, mindenkihez elhatol. Fortnite-hoz gurítja, streamelésnél csúcs. Pókember szívében a hősök közt lépkedünk, fut. Bejönnek a skinek, inventory full. Győzelmi tánc, a chatben mindenki cool. A játék közben szabadul az adrenalint. Mr. Dana vezet, nincs ellenfél, ki lenyomja, mint kilinc. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csatet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Pókemberes pózban, websling és bounce. Villámként pattog a falakon out. Mindig új stratégiák, újabb trükk. A stream közönsége mindent imád, mint szünet, csak följebb lépünk. Számítógép előtt nem csak egy gamer, egy közösség vezére, inspirációs fényter. Fortnite történetek minden szárnyal. Mr. Dana hangja, a chaten nincs párja. Szakállas harcos, Kratoshoz hasonló. Vidámságával a csatet feldobó. Streamelés királya, Fortnite vezér. Mr. Dana neve mindenkinek egy példaérték. Na hello, sziasztok! Szia Zita, szia Peti, szia Kisúmizus, hogy vagytok? Első nézős cucli? Mire gondolsz? Milyen első nézős cucli? Jobb színjeret elvágtad? Mondjuk az kemény. Ja, ilyen kiváltás. Végül is sok értelme amúgy nincs. Én voltam az első, de mindenki látja, hogy te voltál az első. Oké. Na és srácok, annó, akkor megjelent a Funko Fusion, ezt kijátszottuk. Ugye akkor még nem volt ez a setup, hanem akkor közvetlenül PS-ről ment a stream. Viszont ugye még van egy csomó cameo level. Több pálya is van hozzá, amit még nem fedeztünk fel. Megnéztem ennek, hogy kell, majd még fogom nézni a tutorial videót biztosan. Amit egyelőre tudok, hogy ki kell játszanom az Umbrella Academy első pályáját, és akkor tudom majd feloldani ezt a cameo levelt. Igen. Vision Vandás, Funkós, Halloweeni. Klasszikus ruci van rajtuk. Közben nyitom a gameszkót, hang miatt nyugodtan szóljatok, hogyha nem jó. De elég volt. Ja, continue. Aztán megjöntem, mint jobban láttok, azt kaptam a Funkóért, amit vettem. Ezt a meg.
És képregényes lett minden. Ez a beszéd. De meg átváltani rájuk, tehát ilyenkor még nem kapom. És minden, itt is minden képregényes. Adom. Tehát ilyenkor én magát az Invincible-s karaktereket nem kapom meg. Szerintem minden is, hogy mivel vagyok, ha nem, akkor itt fogom megkapni. Vagy nem. Aha, let's go. Ó, ezek. Viszont látok karaktert. Akkor szerintem majd, miután kijátszottuk a cameo pályát, kapom meg a karaktereket. Aha, ők már itt vannak, csak még ugye nem játszhatóak. Jó, jó, jó. Itt a scout. Szavas valami zú is. Ott is lenne plusz valami, hogyha másik karakterrel lennénk, itt is lenne crime scene. Itt is azért sok feloldott cucc van, ahogy látom. A cameo pályán belül. Minden se pont most jutottunk el addig, hogy feloldjam a cameo szintet. És ezen a pályán belül is csomó mindent fel lehet oldani, ahogy nézegetem. Vagy ez egy fel is kell menni. Lehet, hogy váltanom kell, hogy... Hoppá. Miért a seggembe? Menj már! Akkor átváltunk, hát teljesen ott föl kell menni. Hol vagy number 5? Itt akkor lehet, hogy ténylegesen kell tovább tudjam vinni. Hol volt a jele? Még a crime scene-t is meg tudjuk oldani, mert kiveszünk innen egy kamerát. Kaptam vele egy... valamit, de az biztos. Oké.
Ide mindenképp muszáj feljöjjek? Hát, ez csak a láda miatt jó. Kaka. Nagyon jó. What? Itt az utcsó? What? És megint... Nem, ez szerintem csak arra jó, hogy a... Nem, ide! Ó, oké. Tehát ténylegesen ide is kell jönni, meg izé. Meg azt fel is lehet oldani. Jó. De akkor megint karakterváltás. Ez lesz szerintem a dolog. Lejjebb is? Meg a túloldalt is. Oda túloldal. Túloldalt itt hogyan megyünk föl? Ja, látom már. Nem látok rá. Vagy éppen hogy... Jó, viszont mindenképp feljebb kell jussunk. Viszek is magammal ilyen cuccot. Röszkösi... Oh. Hát téged tudlak vinni magammal? Nagyon jó. Csak ide ledobok egyet. Az még följebb. Ez még följebb, így van. Itt van egy staffkártya. Nem az, hogy amúgy még hozni kell magammal olyan cuccot. Ilyet nem tudok így. Meg ide már nem is ez kell. Ide melyik fajta kell? Ó, bázeg. Oké, Zsola, kitartásanóba. Oda mi fajta kell? De ilyesmi jelölés van ennek a karakternek, és akkor nem értem. Ez valamivel másabb. Minden esetre viszünk fel egy ilyet is. Meg megiszunk egy ilyet is. Ez komolyan csak egy... Jöttem volna odalőni, zseni. Ott az. Ez jó neked? Hát de pedig ugyanaz az ikont látom én. Ja. Staffkártya ide jó.
klasszik fördősgépek. Tehát ezek egyszerre fordulnak, jó? Meg azok is. Meg azok is egyszerre fordulnak. Szerintem így jó kéne legyen. Működj. Ja, jó. Hát ezzel sokra nem mentünk. Ez csak erre volt. Ó, te. Ott a lövési ikont kéne megnézni, hogy pontosan milyen. Azt hittem, hogy jó lesz hozzá, de nem. Vagy, mondjuk, hogyha átrakom oda. Dobele... Aha, dobeleget. Ilyesmivel lövök. Ugyanaz az ikon. Mikor tőlem a játék? Persze, ezekből szerintem egy sincs amúgy. De mondjuk hazudtam, mert Sean megvan. Tudom mutatni Sean-t? Ja nem, mert az is cameo pálya, akkor mindegy. Oké, sok és mehetség. Ez a karakter se, de akkor mit akar a játék, de tényleg? Ez roppanós. Ez szerintem nem olyan. Közel se. Ja, elszédülsz! Előkészülök, nem tudok olvasni. Hoppa. F se jó neki. Annyi, hogy ez nem nézett, hanem ilyen... De akkor se értem, mit akar. Ez kéne ide. Vagy azt te mondd, hogy azt külön az izét jelzi a turetet. A turetet vonszoljon fel magammal, lehet, hogy ezt akarja. Meg healelni kéne, mert megdöglök. Vagy egy... ilyet. Nézzük meg ezzel, hát ha. Ne. Az játék csak szórakozik velem.
Na ezt most megnézem, nem tudom elképzelni. Ez a videó pont nem mutatja. Ö... Oké, érdekes. Ja, gyorsan mutatom a popokat, hát... Ne Hari. Jó, itt nekem nem a 100%-olásról találok videót, de a... Izéről nem. Nem a collectible-ök kellenek. Ö... Nem, ez sima játék. Jó, ő is megtalálta ezt a kis szavát, amit én. A tetejét mivel oldottad fel az utolsó? Mutasd csak. Elsők csata meg... What? Ja, buta vagyok. Ott volt végig az orrom előtt a megoldás. Most nem ledobni. Amit itt lent feloldottam. Ez a talizmán szerű cucc. Hol volt? Itt. Ugye? Hol dobtam? Itt van. Ez kell nekem. Tudok, ki meghal. Úristen, Melcsi! Megcsináltatok a PayPal-ot, let's go, köszönöm szépen a 14. hónapot. Az igen, köszönöm a támogatásod. Igen, múltkor is volt ilyen problémád, arra emlékszek. Tudunk segíteni? Nem. Igen, erre emlékszem. Na és ilyen tévés genyót kell most találni. Oké. Viszont most ha a túretet lerakom, az nem lövöldözgeti őket. Köszönöm. Ha most meg a staffos szobába. Ide esetleg. Kamerás rendszereket keresni. Ja, persze, érthető. Itt ez kulcsos, ez van a pálya végén majd. Dobsz valamit? Ez csak ilyen ütegethető cucc, oké?
Nem tudom, hogy van ebben bármi ilyesmi, nekem kell a küldéhez, kiderül. De kell lesz nekem. Itt is csak Crown. Ó, te. Aztán meglep a megoldás. Valamilyen kamera rendszert kéne keressek, vagy mi? Lehet megint egy izét csinálni. Ezt odébb tudom rakni? Nem. Akkor... veszünk egyet. Így van. Aha, aha, szerintem ez lesz az. Ide is kellnek be ezek a formák, van plusz HP. De még ilyen... most kéne ide tudat, annak van ilyen zöldes izéje. Fel kell menjek, vagy át kell hozzam ide. Jó szutsz az a tudat. Na nézzük. Itt kell lesz-e ide? Igen. De megint kéne ilyen kristályt, ezt nem tudom, hogy ki tudnám onnan föntről szedni. Ide is kell, az biztos, oda is kell. Ó, oh, hogy dobott? Nem úgy néz ki. Ezen föntről ki tudom ezt szedni. Aha. De akkor együnk már fixen van. Vagy ugyanazt fel tudjuk használni. Vagy ilyenkor az már izélt. Úgy van, úgy van. Aha, aha, meg is van így. Te még itt jót bugolsz az ajtóba?
És most? Most, hogy megvan ez. Valamit nem látok? Ja, itt, oké. Ó, oké. Oké. Halló? És akkor most utána ment a másik lyukba. Zseniális. Ugyanaz a metódus, megint kamerák, megint izé. Oh. Egész után nem jó van. Menjünk ez. Itt ez, kék, piros. Oké, azok biztosak. A pirosak biztosak. Azokat tudom intézni. A zöldet tudom intézni. Ó, nagy fiú. Oké. Pirosat kiveszem. Ó, el is vette? Ó, ja. Oké, csak egy van belőle. Légy szinte. A piros az merre az... Hogy jön ki, hogy... Ez. Ide kell a piros. Egy már. Egyszer a piros megvan. A többit hogyan szedem össze? A zöld is megvan, mert áthozom a turetet. Még az is egyértelmű. Segíts őt megölni, Leci. Köszi. Lelőtte rólam a szemüveget, lol. A zöld, az pedig itt vagyon. Íme. És mindig kéne két alakzat. Oda nem dobott, most se. Nem. Ott van vala... fosszíl. Fosszíl? Az.
Ezeket nem lehet sebezni sehogy se. Bebagoltak. Vagy csak a pálya része. Aj, van valami. What? Hoppá. Ilyet lehet. Aha. Ne lőj, nem. HP-t kell vagyok. Vagy nyithatok is. Wszystkich? Kösz. Ja, fasz amúgy. Itt van mellettük a kék. De jól süt a nap. És oda is. Na várjál. Ez így működhet? Működnie kell. Ja. Ja, megint a TV. What? Mit küldünk le? Aha. Az robbanni fog. Ja, oké. Sokra mentünk vele. Most hol vannak, hova csapódtak? HP megint kell. Oda csapódtak, mert ott van a... igen. Ott HP-t tudok is venni, nagyon jó. Amíg tudok többet, azt hiszem 4-et tudok. Maximum.
Jó, ezek nagyok, ebből nem tudok többet. Ez furra tölt. Oké. Ja, akkor majd itt lesz, hogyha kell. Oké, ott van mellettük most egy ilyen, ott is egy most ilyen sárga kocka. Téglattest, aminek hívják. Aha. Kulcs. Ezt a végén kapjuk. Aha. De mindenki kell konkrétan. Sörgát tudjuk hol van, kéket tudjuk hol van, zöldet, nem vészes. Csak el kell takarítani a dolgokat. Jó. Elvünk az előző helyre, áthozzuk az utcast. Ez csók. Átviszünk téged. Őrizd ott a helyet. Ide. Ó, volt még, azt nem is láttam. De jó, legalább azt is szétlőtte. És akkor kell ez. A sárga az ott lesz náluk, ahol bunyóznak. Ez fix. Egyszer a kék. Ott is a kék. Máshol nem kell a kék. Sárga náluk. Egy Funko szódák. A Funko szódák szerintem annyira nem kerendőek, mint a poppok. Szódából nekem is csak egy van, tehát. És még kell a piros. Te meg követsz végig. Jó, ki kell pakolgatni a többit. Jaj, nem téged akartalak, te maradj csak itt, mert hát jönnek még vendégek. Légy szitület! Mint amit az ajtóba raklak, legyen valami hasznod. És most hol a... Ja, ott van. Most már nem tudok elkezdeni, mit küldünk rájuk.
Most lesz a jó. Oh! Oh, oké. Okay. A kaiju. Ó, és meg kell ölni, oké. Okay. Nullákat damage-elünk? Zseniális. Ott lőjön. Ez mit csinál az ammommal boost? Oh, gyorsabb! Mi fájt nekem? Ja, ezek a hullámok. Nem a legpontosabb a lövés, csak... Oh! Oh! Oké, tehát ezt ténylegesen le kell győzni, rendben. Ezekben tényleg nem a legfontosabbak a lövések. Még azt kéne, amit a másik lábán van? Létszik. Nem igaz? Oké, bágolj visszafele, jó lesz. De nem jó, mert megöl a... Jó, és nem lesz idő, mert addigra odaér. Jó, az megvan. ezt el kellett csinálni. Cink. Jó. Nem 100% voltunk, de megvan, megcsináltuk. Let's go! És elmentek most már akkor így ők is játszó karakterek lettek. Nem! Omni-Manhez fel kell szedni az ezüst koronákat. De márkal tudunk lenni. Nézzük csak. Ez egy... Mi? Szendvicsvet? Ez... Hamburg? Vagy... De ez egy húsvető. Oké. Jó, és akkor így rögtön el is tudunk menni, és akkor fel is tudunk majd oldani, hogyha úgy van. Adom. Igazából ennyi lett volna, hogy többet így nem gondoltam. Így estére gondoltam, hogy ez így kb. Egy óra alatt meg lesz, és meg is lett. Mert jó lett volna, a halap nem éget ki. Csak nem tudok számolni naplementével. Akkor srácok, lányok, már ennyi. És akkor holnap reggel találkozunk, folytatom a GTA sztoriát, hogyha engedi a játék is. Addig is voltak, sziasztok, és szépen itt voltatok.